Nagyon sok rajongóval találkoztam már ez alatt az elmúlt 30 vagy még több idő alatt, és hát csak pozitív dolgot tudok mondani. A Star Wars eredetileg egy űropera filmsorozat, amely George Lucas filmrendező ötletein alapszik. A filmek cselekménye a réges-régen egy messzi-messzi galaxisban élő szereplők történetét meséli el. Az első filmet 1977-ben mutatták be a mozik, Csillagok háborúja címmel. A film gyorsan a popkultúra megkerülhetetlen klasszikusává vált, amely számos más filmre és tudományos fantasztikus műre volt hatással. Az első rész két sikeres folytatás követte, az 1980-ban bemutatott A Birodalom visszavág, illetve az 1983-as A Jedi visszatér. Ez a három film alkotja az eredeti Star Wars trilógiát. Szeretlek! Tudom. Később 1999 és 2005 között egy előzmény trilógia jelent meg. Te voltál a kiválasztott! Az volt a dolgod, hogy elpusztítsd a szíteket, nem, hogy közéjük állj! A Jedi visszatér eseményei után játszódó újabb trilógia vette kezdetét az Ébredő erő című epizóddal. Az első 8 film több Oscar-díj jelölést is kapott, ám díjat csak az első 2 film nyert. Az összes bemutatott Star Wars rész együttvéve 8,5 milliárd dollár bevételt termelt a mozik kasszáinál. E filmsorozat birtokolja a legsikeresebb filmes merchandise Guinness rekordját. 2015-ben a Star Wars márka értékét 42 milliárd dollárra becsülték. Wow! Nos, hát igen, ez a Star Wars. De akkor beszéljünk egy kicsit magukról, a rajongókról. Az elkövetkezendőkben Magyarország egyik legnagyobb online Facebook rajongói csoportjának az adminisztrátorával és alapítójával, Macsica Márkkal folytatott interjúból hallhatunk egy kis részletet. Most egy kicsit a képregényekről beszélek. Itt jóval több jelenik meg csehül, mint Magyarországon magyarul, bár ez lehet, hogy valamikor már meg fog billenni ez az egyensúly, mivel Magyarországon is nagyon-nagyon megy, ugye? Főleg a Fumax kiadó, meg a Kingpin, meg stb. Most nagyon tolja. De viszont ennek ellenére a magyar közösség már akkor erősebb volt, amikor jóval kevesebb képregény jelent meg, és ugyanez a helyzet a Star Wars fanokkal is. Úgy gondolom, hogy ezek a szubkultúrák valamilyen szinten jobban el vannak terjedve errefelé, tehát Szlovákiában vagy Csehországban, viszont jóval kevesebb esemény van, ahol ezek az emberek találkoznak egymással és ismerkednek, mint Magyarországon. Ez a csoport 2012 óta létezik, tehát 8 éve. Ja, 2012. január 12-én hoztam létre.
Ironikus módon tényleg ez lett Magyarország egyik legnagyobb ilyen online rajongói csoportja. Viszont azért hoztam létre, hogy az én községemben, tehát itt Szlovákiában találjak magyar rajongókat. Igazából ez a sztori, hogy nagyon szeretem a Star Wars-t, és hát akkor, amikor ezt alapítottam, akkor nagyon be voltam zsongva, hogy fú, hát ez nagyon jó lenne másokkal is megosztani a véleményem, meg dumálni erről, arról a filmekről, de nem volt kivel. És akkor kinyitottam a Facebookot, csoport létrehozás, beírtam, hogy Magyar Star Wars rajongói csoport, és akkor létrehoztam egyedül. Egy-két héten belül volt ott 40 ember, és én nagyon örültem neki, és hát nem hittem el, hogy wow, 40 ember van a csoportomban, hogy ez tök jó lesz, és akkor mi 40-en majd összehaverkodunk, és akkor fogunk erről dumálni. Hát ma ugyebár már majdnem 16 ezeren vagyunk, tehát eléggé kinőtte magát ez a dolog. Hát igen, sok mém van sajnos, de ugyanakkor többen megosztanak saját dolgokat. Az én kedvenc fajta kontentem az, hogyha valaki a gyűjteményét osztja meg. Ez tök jó szerintem. Uh-huh. Saját videókat is. Meg hát nagyon sokan szintén itt szereztek barátokat, tehát chat csoportok jönnek létre, hogy valaki játszik valamilyen Star Wars-os játékkal, akkor kiírja, hogy keres játékos maga mellé. Tehát igazából ilyen közösségépítő része is van a dolognak. De hát nyilván vannak ilyen negatív elemek is, amiket igyekszünk szűrni. Egyáltalán nem olyan aktívak, mint a hányan vannak. Most nem tudom, hogy ez mennyire érthető. Tehát hogy az, hogy 16 ezer, az így nagyon, nagyon jól hangzik, de itt is simán van úgy, hogy kiraknak egy posztot, és kap két lájkot, vagy egy lájkot. Tehát itt nagyon-nagyon... content függő az, hogy mi lesz felkapva. Tehát messze nem annyira aktívak az emberek, mint amennyire a számok mutatják, de hát nagyon sűrűn jönnek posztok, és hát ezért is volt szükség több moderátorra. Hát a cél igen, nyilvánvalóan minden számnál változott, mert nyilván itt már nem egy baráti körről van szó, hanem egy közösségről. Nyilván az is célunk, hogy nem titok mindenkinek ez a cél, mi legyünk a legnagyobbak, ami úgy tűnik, hogy össze is fog jönni heteken belül valószínűleg. És az alapcél az szerintem változatlan, hogy egy jópofa közösséget hozzunk létre. Ez nagyon gyakran elhangzik a csoportban is, hogy ki számít igazi rajongónak, vagy nem igazi rajongónak. Én úgy gondolom, hogy ilyen nincs. Én úgy gondolom, hogy ez igazából ugyan olyan kis túlzással, hogy ilyen példát mondjak, mint a vallás, hogy mindenki eldönti, hogy most mennyire szereti, és mennyire nem szereti, tehát magában tudja meghatározni az ember, hogy ő rajong-e vagy sem, de viszont ezek a hardcore rajongók, ezek tényleg besorolhatók, tehát látni, hogy ki az és ki nem. Tehát, hogyha valaki feltölt egy képet arról, hogy van 100 Star Wars-os könyv, akkor valószínűleg ő szereti a Star Wars-t. És hát nyilván, ahogy említettem is neked, hogy minden, amin rajta van a logó, azt meg kell venni, a figurákat, a könyveket. És hát ami a legfontosabb elem, én úgy gondolom, ezeknél az embereknél az igazából a versengés, hogy ki tud többet. Uh-huh. Tehát nem is arról van szó igazából, mennyi tárgyad van, hanem hogy te tudod-e, hogy a Luke-nak mi volt a fedőneve. És hát nyilván ezek már olyan dolgok is, amiket a filmből egyáltalán nem lehet megtudni. Tehát ilyen EU-s dolgok, amiket a könyvekből lehet megtudni, a mit tudom én, sorozatokból, stb. Vagy a Wikipédiáról, tehát van, aki azt olvassa éjjel-nappal, tehát vannak ilyen emberek. És erre én úgy gondolom, hogy ez egy jópofa dolog. Meg én örülök is, hogy vannak ilyen emberek, de azért van, aki néha túlzásba esik. Felkérésünknek elegettéve interjút készíthettünk Csernák Jánossal, Magyarország egyik legismertebb szinkron színészével. Olyan színészek hangját adta a filmekhez, mint Harrison Ford vagy Liam Neeson, és nem mellesleg ő Han Solo magyar hangja is. Én nagyon szerettem ezt a
mozit, és minden ide vonatkozó meghívásnak, vagy kérdésnek, vagy interjúnak mindig próbáltam eleget tenni. Star Wars klubot is ugye belülről ismerem, már sokszor meghívtak oda díszvendégnek, és ugye hát az ottani rajongók nagyon kedves emberek, tehát aki oda elment, az mind a legmélyebb tisztelettel, csodálattal beszélt erről a filmről. Amikor hazafelé mentem a Corvin moziból, ott volt a bemutató, akkor én Budán laktam, és gyalog mentem át a Petőfi hídon, többet magammal, tehát többen is úgy gondolták, hogy ezzel a hangulattal az erő velünk van, és nem érdemes felszállni a villamosra, és gyalog mentünk át, és végig ott muzsikált bennem ez a történet, az, hogy az erő velünk van, és a többi. Nagyon jól esett a velem együtt bandukolóknak a elismerő szavait hallani. Ez volt az első konkrét találkozásom a Star Wars kapcsán a rajongókkal. Azóta is ez így van, hogy én szóval nagyon nagy szerencsének tartom egy kivételes ajándéknak azt, hogy én ezt megcsinálhattam. Ezt csak a dr. Márkus Éva szinkron rendező karon fogott, és az Jánoskám jöjjön. És akkor bevitt a vetítőbe ez a Pannonia filmstúdióban, ahogy fölmegyünk a lépcsőn, szembe van a vetítő, és akkor szólt a műszakiaknak, hogy indítsanak el egy tekercset, és akkor megjelent életemben először láttam a Han Solo-t, Harrison Fordot, fogalmam nem volt, hogy ő ki, fogalmam nem volt, hogy ez mekkora horderei dolog, nem tudtam azt, hogy ez milyen film, és megnéztem, és mondtam, hogy azt mondta Márkus Éva, hogy Jánoskám, volna kedve hozzá? Mondta, hogy persze. Így történt. Ilyen egyszerű, a nagy dolgok mindig ilyen egyszerűek. Én magamtól is soha nem mentem el, megmondom őszintén, mert nem szeretek fölösleges lenni, vagy hogy rá oktrojálom magamat valakire, vagy valakikre, vagy egy közönségre. Ha meghívnak, akkor szinte minden esetben eleget tettem. Vidéken is, egész Magyarország területén, illetve Pesten is. És hát borzasztó jól esik az, hogy ők jobban azonosítanak engem Han Solo-val, mint én magam. Ugye ez a közönségben ez a bájos, hogy ezt ők így gondolják. Nézze, ez megjósolhatatlan, hogy ez hová fog fejlődni. Az biztos, hogy jelen pillanatban annyira erős még a Star Wars iránti imádat, hogy eléggé homogén csoportot alkotnak. Tehát szeretnek összejárni, szeretnek beöltözni ezekbe a jelmezekbe, szeretnek erről beszélni, nagyon sok minden, tehát a gyűjtők, a különböző emléktárgyak, stb., amik ennek a filmnek kapcsán létrejöttek, ezek is mind összetartják ezeket a rajongókat. Én megmondom őszintén, hogy nem tudtam annak idején, amikor ez a film megszületett, akkor én 1979-ben még színművészeti egyetemre jártam. És elkezdtek jönni a levelek, a rajongói levelek, különösen a lányoktól, és ma is emlékszem egyre, amikor a ezer éves sólya Millennium Falcon kapitányaként apostrofált az egyik hölgyrajongó, és mindenképpen randevúzni szeretett volna velem. És egyszerűen nem tudtam azt fölfogni, hogy hogyan emlékezhetnek, vagy hogyan lehet ennyire élő nekik ez az űrhajó. Tehát, hogy ennyire a szívük minden melegét ráöntötték erre a dologra, és rám is. Csak azt tudom mondani, hogy mind Amerikában, mind Magyarországon, hogy maradjunk a szűke pátriánkban, egy olyan időpontban jelent meg, amikor igény volt rá, amikor egy új, igazán új történet, egy új szemszögből, nem láthattunk addig még röpködő űrhajókat. Ez a fajta szabadság, ami ebben a filmben megnyilvánult, ugye, az űrben, a sivatagokban, a Tatooine bolygón, stb. Ez egy totálisan ismeretlen dolog volt számunkra, és úgy csodálkoztunk rá, mint a 4 éves gyerek a szaloncukorra a fenyőfán.
és boldogok voltunk, hogy ezt láthatjuk, megélhetjük, mozgatta a fantáziánkat, és ugye itt, amikor 8-9 órás munkanapok voltak, és dolgozni jártak az emberek, akkor elmentek megnézni, és egy hétig arról beszéltek, vagy még tovább, és boldogok voltak, fülük húzódott a szájuk, hogy ilyen világ is van, mert ez számunkra ismeretlen volt. Tehát kikacsintani, kitekinteni a szocializmusból, a kapitalizmusba, illetőleg hát egy sokkal mélyebb és tágabb dimenzióba. Az évek során egy vallás is kialakult, ez a pár országban már hivatalosan is elfogadott és számon tartott dzsedizmus, amelynek mára már több százezer követője is van. Erről is kérdeztük a művész urat. Szerintem hazudik, aki azt mondaná, hogy mit tudom én, nem egy űrhajót, vagy egy repülő űrszerkezetet a mocsárból kiemelni a saját erőmmel és a kezemmel, de mit tudom, egy hamutartót megemelni, hogy ne próbálta volna meg. Bizonyára sokan vannak. A tömegeket könnyű fanatizálni, és ugye Amerika különben is a szekták országa sok tekintetben, én ezzel együtt eltúlzottnak tartom. Tehát lehet összejönni egy Star Wars klubba, nem biztos, hogy egy szektába érdemes összejönni. Lehet úgy élni, mint a régi kalandozó magyarok, szürke marhát tartani, és lovagolni, és íjászni, ez is egy dolog, de ez egy picit már elrugaszkodott történet. De ezzel együtt értékelem, tehát. Nos, hát ezek voltak a Star Wars rajongók. Kisfilmünket egy motiváló gondolattal zárnánk, amelyet Csernák János fog elmondani nekünk. Én szeretem a fiatalokat, és ez ebben is megnyilván manifesztálódik, mert önöké a jövő, önök meg tudják változtatni azt, ami rossz, jóvá tudják tenni a rosszat, és van ambíció, van tudás, van lendület, csak hinni kell magukban, ez a lényeg a dolognak. Aki nem a lehetetlent célozza meg, az a lehetőt sem éri el.